Az Európai Unióban 2025. júniusától új szabályozás lépett életbe, amely teljesen átalakítja a mobiltelefonok és táblagépek szoftveres támogatását. Ezentúl minden újonnan forgalomba hozott készülék esetében kötelező legalább 5 éven keresztül biztosítani a rendszerfrissítéseket és a biztonsági javításokat. Ez nem apró változtatás, hanem egy olyan lépés, amely hosszú távon befolyásolhatja azt, hogyan használjuk az okostelefonokat, mennyire biztonságos a digitális életünk és milyen gyorsan cseréljük le az eszközeinket. A szabályozás egyik legérdekesebb pontja, hogy az 5 év nem a modell bemutatásának pillanatától számít, hanem attól a dátumtól, amikor az utolsó darabot is értékesítették. Ez azt jelenti, hogy ha valaki csak évekkel a megjelenés után vásárolja meg a készüléket, ugyanúgy élvezheti a teljes 5 évnyi támogatást. Ez sokkal nagyobb biztonságot ad a vásárlóknak és egyértelműen a gyártókat is nagyobb felelősségvállalásra kényszeríti. A döntés mögött több szempont is áll. Egyrészt a felhasználók adatbiztonsága. A kiberbűnözés évről évre növekvő fenyegetés, és egy elavult szoftver könnyű célpont lehet. Az új előírásoknak köszönhetően kevésbé fordulhat elő, hogy valaki a saját banki vagy személyes adatait veszítse el egy olyan hiba miatt, amelyet a gyártó már régen kijavíthatott volna. Másrészt környezetvédelmi célokat is szolgál. Az okostelefonok gyártása hatalmas ökológiai lábnyommal jár, a ritka földfémek kitermelésétől a gyártáshoz felhasznált energiáig. Ha egy készülék hosszabb ideig használatban marad, kevesebb hulladék keletkezik, és lassabb a körforgás, amely folyamatosan új eszközök vásárlására ösztönöz. Ez pedig összhangban van az Európai Unió fenntarthatósági céljaival is. Persze a történetnek vannak árnyoldalai. Egyes gyártók számára komoly kihívást jelenthet 5 évig frissen tartani minden modellt. Ez nem csak költséges, hanem technológiailag is bonyolult lehet, hiszen a hardverek gyorsan elavulnak, és a legújabb szoftverek nem mindig futnak gördülékenyen régebbi készülékeken. A cégek egy része eddig épp arra épített, hogy a frissítések hiánya miatt a vásárlók új telefon után néznek, most viszont muszáj lesz hosszabb távon gondolkodniuk. Érdekes kérdés, hogyan reagálnak majd erre a piac szereplői. A nagy gyártók, mint a Samsung vagy az Apple eddig is viszonylag hosszabb támogatási időt kínáltak, de sok kisebb szereplő számára ez az előírás komoly nehézséget okozhat. Elképzelhető, hogy néhány márka teljesen eltűnik az európai piacról, mert nem tudják vállalni az új feltételeket. Ugyanakkor az is megtörténhet, hogy a verseny új irányt vesz, és a gyártók inkább a minőséget és a hosszú távú használhatóságot helyezik előtérbe a gyors elavulással szemben. Felmerül az is, hogy mit jelent mindez a fogyasztóknak. Több éven keresztül biztonságosan használható készülékek, lassabb kényszerű váltás, kevesebb pénzkiadás, de ugyanakkor talán kevesebb újdonság és izgalom az új modellek körül. Az innováció sebessége némileg visszafogottabb lehet, hiszen a gyártóknak a régebbi modellek karbantartására is erőforrásokat kell fordítaniuk. Az új termékek árait igencsak megemelhetik a gyártók megnövekedett költségei és a kevesebb vásárló miatti bevételkiesés. Bizonyára a használt mobilok piacára is erős hatással lesz a szabályozás. Várhatóan az árak felmennek, amit a kereslet csökkenése még tovább fog gerjeszteni. Ha egy termék sokkal tovább kap támogatást, mint eddig, és ráadásul nem fog kijönni évente új modell, az egyértelműen arra fogja sarkalni az eladókat, hogy felértékeljék a termékeiket. Ez a változás tehát egyszerre lehetőség és kihívás. Hosszabb távon sokkal biztonságosabb digitális környezetet teremthet, miközben segít a fenntarthatóságban. De biztosan lesznek viták arról, mennyire lassítja majd a piac fejlődését, és mennyire lesz képes az iparág alkalmazkodni a szigorúbb szabályokhoz. Ha tetszett ez a videó, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára és írd meg kommentben, hogy szerinted jó irányba halad-e a mobilpiac ezzel az új szabályozással. Szerinted a hosszabb támogatás valóban segíti a felhasználókat, vagy inkább akadályozza az innovációt? Minket nagyon érdekel, ti hogyan látjátok a helyzetet, úgyhogy osszátok meg a véleményeteket.